Előbb is ugyanígy sikerült lenulláznom majdnem a szerencsétlen járgányt. Pedig szegény nomád nem tehet semmiről. This area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. This alien tech comes in all shapes and sizes. But what's it for? Azt néztem, hogy a terület már 80%-os, és ez elvileg idővel megy följebb. Úgyhogy amíg el nem éri a 100%-ot, lehet, hogy én haladok tovább a főküldetéshez, és teszek majd egy kisebb kitérőt itt a bolygókkal, mert ezekre a területekre nem tudok eljutni egész egyszerűen, mivel akkor még a sugárzás ott. Szétszedik szegény nomádomat. Úgy teljes mértékig. Elgondoltam. Szeretnék gyors utazni ide. Elvileg a tábor közepén van valaki, akivel beszélgetnem kéne. Itt áldogál egy maga, teljesen magányosan, hosszú órákon keresztül. Mayor Bradley. Pathfinder, good to see you. We're busy as anything thanks to you. Bit dusty, but we can adapt. It's worth it when it's your own. Make sure to keep a clear log of what you're doing. Well, let's save some bandwidth. Busted ass defeat initiative. Copy, paste, repeat. You go do what you need to on the Nexus. Follow that dot. There will be more to do on EOS later. Some key positions: Connor Supply, Ramirez Medical, Abrams Science, Falks Engineering. With them and my major domo, we won't end up like Site 1 and 2. I combed the first 2 outpost attempts. Those people died trying. And they deserved better from the Nexus. That's where I point the finger. We'll remember. You changed this planet, but that doesn't make it easy. We'll use the efforts of those who went before. Good people, every last one. I'd have been honored to fail with any of them. Looking back isn't a good use of time. We have to keep building. Keep is generous. We have to start. Real building, not just survival. Oh, and Pathfinder, this is for you. It's our flag. Hang it where the Nexus can see. It's touched the soil of our first outpost in Andromeda. Make it real. Head for the Nexus, Pathfinder. Prodromos will have more going on when you come back later. Ja, igazság szerint ezen a bolygón később fogok tudni csak bármit is csinálni, úgyhogy én visszatérek a kis hajónkra. És megnézem ezt a bolygó szkennelgetős, fölfedezős dolgot. Ascent is go. Leaving Atmo. All clear. Érdekes. Amikor az egy kicsikét zavaró lesz egy idő után, hogyha minden egyes bolygót így fogok elhagyni. A megközelítés is hasonló videókkal lesz. Before the meeting gets started, I have bunk assignments for PB and Drac. Already put my rucksack in the kitchen. I'll hang out there if that's okay. And I'm in one of the escape pods. More my speed.
That's fantastic. Welcome aboard. Any thoughts, Ryder? This isn't a military vessel, but there need to be rules. Better to ask about protocol. Let's talk about our success on Eos. Besides establishing our first viable outpost, we did some amazing things. We discovered the Remnant and breached their vault. And didn't get killed. Overcame radiation poisoning a number of times. And didn't die. Confronted by Ket at every turn. Once again, did not get killed. You guys really need to raise the bar on what you call success. Yeah, should we use the Krogan definition of success that got your homeworld nuked by your own people? Fair enough. Let's focus. Back to the task at hand. Looking forward. Exactly. Here's my only question. When do we hit that next vault? It looked active. We have to get on that. Hang on. We need to not go off half-cocked. There are initiative priorities. The team calls the shots. Actually, the Pathfinder calls the shots, just to be clear. So what do you need from us, Ryder? Helios threw us for a loop. Meaning, we're kind of new at this. All of us. So let's figure out what the rules are now, and try to stick to them. Sounds good. If there's one thing I know I can do, it's make up rules. No one said make up rules. Can we please keep anarchy to a minimum? Okay, let's head back to the Nexus. Hát ez... PB, Drac, see Lexi for a physical. Good meeting, everyone. Hát ez... Nem épp a legjobban sikerült meeting, tehát Shepard az tiszteletet parancsoló volt. A legénység, ha megszólalt, akkor a legénység úgy... Kész, figyeltek rá! Azt csinálták, amit kellett. Itt most konkrétan ez a... Hát jó van, srác. Csinálj, amit akarsz, mi is. I'm in the galley when you're free. Ó, és még szintet is sikerült léptem velük. Nagyon jó. Na, nem sikerül elfelejtenem, akkor talán még a mai nap folyamán ezt meg is csinálom. Strike team ready for deployment. Nice place you found. Clean air, plants, helps me think. Something on your mind? Maybe. Your biotics always do that when you're maybe stressed? I got it. I'm good. I don't normally lose it like that. A huntress should have better control. Huntress? Another term for an Asari commando. I was one, before the initiative. Some things stick, though. Like losing the old man. How does a human soldier get to serve with Asari? Prove your biotics can rip an APC apart, and people get nervous. Funny that. The Alliance found me a cross-species military initiative in a hurry. Sent me to Thessia to serve with the Huntress unit. One of the few places where my powers were welcomed. Your father made another one. There's a lot of loss going around. Dad, the Golden Worlds. A friend and mentor who trained you to be a Pathfinder. I prepped for years as your father's second. Then he chooses you? An untrained Pathfinder and all this mess to fix? The hell was he thinking? Is this going to be a problem, Cora? I don't want a rival. Just answers. It's done. Best I can do now is be your second. Keep your father's mission alive.
Then maybe we'll all get what we came out here for. Azért, mikor a srác apja kinevezte őt utódjának, hogy idézőjelesen kinevezte, a csajnak azért nem voltak ellenvetései. So what brought you out to Andromeda? Biotics like this. Thinking like an Asari huntress. I never had a place. Best I could be was a useful freak. The initiative was meant to be different. Will be different if this mission succeeds. So I'm seeing it through. It's quiet in here. I can keep the plants watered while I work. First job, see if there's any news on the Asari Ark. If they made it, we could use some Asari expertise. If you want to talk, I'll be here. Ha minden legénységtaggal ezt meg tudom csinálni... Ez már sokkal inkább ilyen Mass Effect-es beszélgetés volt. Tehát... Back again? You were in the Alliance before you became a huntress, right? What made you join up? My biotics. I was still living on my parents' cargo freighter when they manifested. Untrained biotic power on a starship means accidents, but we couldn't afford a tutor. The Alliance had implants, the training, everything. Old history now. Your turn. Remind me why you came to Andromeda. I spent years watching pioneers go through the Arcturus mass relays. Off to glory, while I stayed behind. Then Dad's career collapsed. His AI research made him too toxic. I heard. Must have changed everything for your family. Hello, Vince. Most ilyen miatt ne kérj bocsánatot, hogyha eltűnsz. A nettel bármikor bármi probléma lehet. Én azért megpróbálok minden nap idézőjelesen itt lenni. Úgyhogy gyere vissza legközelebb, amint minden probléma megoldódott. Én csak ezt tudom mondani. És hát köszönöm, hogy itt vagy újra. Az Andromeda... Hát most azt kell, hogy mondjam, hogy kezd azért egyre jobb és jobb lenni. Nem a legegyszerűbb nehézségi fokozaton indítottam, úgyhogy a harcokkal még úgy meggyűlik a bajom, de... Én egyelőre élvezem a játékot, úgyhogy... És amíg én élvezem, addig... Még igazság szerint... Csak azt tudom mondani rá, hogy jó, de... Addig nem akarok semmi végleges következtetést levonni róla, amíg nem játszottam végig, vagy legalábbis nagyon a végéig a játékot. It was time to forge my story and my horizons, and to give Sarah a shot at making the discovery of a lifetime. So, Andromeda. None of you writers ever think small, do you? Did you come out here with anyone? Maybe someone you served with? I had my fun on shore leave. Nothing serious, though. Asari huntresses figure things out, but I was there for soldiering, not romance. Nem döntöttem még el, kivel lesz a románc. Őszintén szólva... Gondolkoztam korán is, meg... Bibin is, de nem tudom. Lehet, hogy kicsit várok még a románc kialakításával. A női karakterekkel biztos. Az, hogy a férfi karakterekkel melyikükkel lehet, azokban már nem vagyok annyira biztos. Azt tudom, hogy egy vagy két férfi karakterrel is lehet románc. De hogy pontosan melyikek, az most így teljesen még nincs meg. Hát igazság szerint korábban már az előző beszélgetések során igencsak elkezdhettem volna a románcot, meg most is megpróbálhatnék flörtölgetni, de... Igen, Vetrával is lehet. Először, mikor találkoztam vele, gondolkoztam is, hogy érdekes volna. De... Hát nem tudom.
Vetra azért lehet, hogy kemény dió lenne. Igen? Nem tudom. Őszinte leszek, mindegyik olyan személyiségnek tűnik, akivel mondjuk én szívesen kezdenék kapcsolatot, úgyhogy... Nem tudom, lehet, hogy Pibi lesz egyébként nálam. A befutó. Tetszik az a kis energetikus, celeburdi személyisége. Kora meg inkább ilyen katonai vonalat erősít, úgyhogy... Does that mean fraternization is okay for Asari commandos? It'll happen, but usually only for one deployment. Asari don't usually stay with each other long term. After your 500th birthday, you learn some self-control. How's the search for the Asari Ark going? The Lucinia? Checking every comm that's coming in. Nothing concrete yet. What did you do while you were part of the Asari military? 4 years in a commando unit called Ta Lane's Daughters. Part of the Council's cross-species military integration initiative. You probably had a more exciting time defending that Arcturus relay. But we did good work. Peacekeeping is a full-time job, even in Asari space. Ne, For Honor is lesz, csak jelenleg munka miatt napi ilyen 3-4 óra van, amit tudok streamelni. Úgyhogy azt így be kell osztanom, tehát most nem akarok egy fél órát For Honorozni, azt utána megint egy fél órát Mass Effectezni, úgyhogy hétfőn megyek, ha jól tudom, ha jól emlékszem, utoljára dolgozni, úgyhogy szerintem kedden már várható For Honor is. Legalábbis én már pont gondolkoztam rajta, hogy jó lenne egy kicsit csapkodni megint a sok beszélgetés után. Mert mostanában aztán igen sok Mass Effect volt streamelve, és beleférne már egy kis For Honor is. Pont ez volt az eszembe ma is, hogy nem volna rossz, csak az a baj, hogy nagyon visz előre a történet, tehát kíváncsiság bennem van, hogy most merre visz és merre nem Mass Effectbe. Nyugodtan, tehát azt majd észre fogod venni például, hogy a Mass Effect-tel én nagyon lassan fogok haladni, főleg másokhoz képest. Tehát valószínűleg ez a végigjátszás olyan lesz, hogy megpróbálok mindent kitanulmányozni, hogy működik a játék, megpróbálok beszélgetni emberekkel, mert nagyon sok dolog van, amit még én se teljesen látok át a játékkal kapcsolatban, hogy működik. És azért megpróbálom így felfedezni az egészet. Úgyhogy nyugodtan játsz végig a játékot, azt akár, hát most nem mondom azt, hogy nézd végig itt, de föltöltöm YouTube csatornára a videókat Andromédáról. Eddigi Mass Effect részeket nem töltöttem föl, de Andromédát föl fogom tölteni YouTube-ra. A második részhez még én is vissza akarok térni, mert úgy akarok majd a 3-ba átmenni, hogy minél több mindent megcsináljak benne, mivel a második rész az nagyon ilyen gyors végigfutás volt számomra most. Úgyhogy valószínűleg lesz majd valamikor még második rész újra, sőt lehet, hogy az elsőt is végigjátszom. What was your commando unit like? Janae and I were the youngsters. Tethys was our old lady sniper. Kalia patched us up, and Valenza prayed between firefights. Our CO, Nasira, led us all over the Athena Nebula and beyond. A huntress's work is never done. Every civilization needs its defenders. And the defenders usually match their civilization, like Asari huntresses being adaptable as hell.
Makes you wonder what our militia will look like in 100 years. Hát a karaktergenerálásnál én az Andromédában nem találtam olyan opciót, hogy az előző játékokból importáljak. Annyi volt csak, hogy be tudtam állítani, hogy most férfi vagy női Shepard volt előtte, meg ilyen apróságok, tehát konkrét importálási lehetőséget lehet, hogy van, én nem találkoztam vele. Valószínűleg átfutottam rajta, hogyha ténylegesen van benne. Nem mondom, hogy rosszul tudod, csak annyit mondok, hogy én nem találkoztam vele. Csak minimális beállításokkal. You must have some great war stories. Nasira assassinated a Krogan warlord with a pack of playing cards once. A pack of cards? Choking hazard, apparently. Wow. Meg igazság szerint nagyon nem számítanak az előző játékok, mert a sztori az csak minimálisan érintette eddig. See you later, Cora. I'll be here. Tehát teljesen új galaxisban van a legénység is. Majdnem, hogy mindenki teljesen új tagja, új karakterek, úgyhogy ez egy teljesen új történet. Itt látom, még nem lakik senki. We Errefelé. haven't really spoken since orientation, have we? It's all been so hectic, but I'm sure things will quiet down soon. Can't be worse than the Nexus. Ja, tényleg romantikus társnak elvileg. Ővele is lehet valami romantikus Scans of the kapcsolat. scourge. All that dark energy twisting and turning on Állítólag. itself. It's splendid. It's dangerous, and that's all I see. A mass of destructive, malevolent tentacles. I can appreciate the colors of a coral snake while recognizing that I wouldn't want to get close. Helios is incredible, isn't it? Not just constructs like the Scourge and the Remnant Vaults. Just all of it. So alien. A constant reminder of the divine intelligence behind all creation. You mean a god? Yes, I believe in a higher power. I know it's a little odd, but I am a scientist because science brings me closer to something greater than myself. There's nothing about the universe that suggests a divine intelligence. And most of what we've seen in Helios is artificial, as you said yourself. Yes, but we're creative beings. Whoever made the Remnant was too. Why should that be proof against a god? Wouldn't a true creator want to pass on the drive to invent? You are welcome to your beliefs. It's good to have different voices on the team. Excellent. Oh, speaking of the team, I should update the folks back in the Nexus with the latest reports. We'll talk later. Hát igazság szerint ő is csapattag, úgyhogy csak nincs benne a választható csapattagokba. De ugyanolyan, mint például Joker volt a Mass Effect-be, tehát folyamatosan itt van a hajón, megtudhatod a háttér történetét. Csak annyi, hogy a küldetésekre nem viszed magaddal őket. Glad you stopped by. You'll pardon me if I keep an eye on our vector? That's probably smart. Nothing like being on the bridge of your very own ship, is there? You mentioned something about helping design the Tempest? Test pilot, mostly. Plunging through the Nemean abyss was almost a preparation for the Scourge. Of course, it took a whole team to build the Tempest. I was the only one to come to Helios, though. Why did you? What can I say? We poured our hearts into a ship that wouldn't realize her potential until Andromeda.
I could have stood on the shore and waved goodbye, or took the leap to see how it all turned out. Egyébként azt hallottam, hogy a játék második felében sokkal jobb az animáció is, tehát... Egy-két emberrel szerintem lehetséges, tehát... Az előbbi női karakterrel biztos lehetséges a románc. Most abban nem vagyok biztos, hogy férfi vagy női karakterrel, de... Én nézegettem... Igen. Nézegettem a videókat, hogy kikkel lehetséges a románc, és ő is benne volt. Szóval biztos, hogy össze lehet hozni a románcot vele is, viszont... Arra most nem esküszöm meg, hogy milyen karakterrel. Tehát vagy férfi, vagy női... De elég egyértelműen, de... I like the Tempest, but I'm not sure I'd Ő travel rajta between kívül galaxies. más ilyen karakter egyébként nem emlékszem, akivel még lehetne románc. It's just strange not having the rest of the design team. I remember Serena debugging line 2281 over and over, chewing that green pencil. Tion and O'Connell arguing equations, tapping on the console, 3 drips of coffee on the corner. You remember all that? Oh, yes. Solarians have photographic memories, and apparently mine's unusually sharp. Like my past is still happening. Though I suppose with the Solarian arc missing, you might not get many chances to compare. Sőt, ha jól emlékszem, a második részben is volt egy ilyen női karakter, akivel lehetett románc. És nem volt úgymond a csapatot tagja, akit magad mellé választhattál. Mindig ott állt a térkép mellett, jobb oldalt, és engem például iszonyatosan idegesített, mert minden egyes alkalom, amikor elmentem mellette, közölte, hogy kaptam-e új e-maileket, meg minden ilyen baromság, tehát minden egyes alkalommal volt valami hozzám szólni valója, és de irritáló volt. Tehát, De jól tudom, második részben ő vele is lehetett románc. De Releknek azt hiszem, sokkal jobb memóriájuk volt. Őnek nem is fotografikus volt, hanem őnáluk visszajött minden érzés is, tehát mindent éreztek, ami a emlékekben benne volt. Újra átélték majdnem, hogy ugyanazt a pillanatot. Őnekik olyan jó memóriájuk volt. Tehát az már valahol a fotografikus memória fölött van jóval. Did you hear anything about the Ark back in the Nexus? Not a peep. Isn't that strange? You'd think there'd be something. Not that I dislike your company, but it's lonely without other Solarians. Cheer up, Callow. We'll always have Director Tan. That snide little bureaucrat? All the more reason to find the others. I should get back to it, but thank you. I was afraid the Tempest would be mothballed after we lost your father. We built her for this. She deserves to be in a Pathfinder's hands. Please, come by any time. Azt kell mondjam,